Sziasztok srácok, itt vagyunk egy olyan videóban, és itt van velem Dávid. Sziasztok! És folytassuk a RAF sorozatunkat. Annyit csináltam, hogy feltettem ezt a krumplit, mert mindjárt meghalok. Én is. Rakjál már Mindjárt, vizet. Nem rakjál sós vizet. Nem is tudok rárakni. Nincs fán, kell rá. Csak az, hogy én meghittam. Na, és ugye az előző részben csináltam egy ilyen evezőt, szóval föl tudunk menni a szigetekre. Jó, ide megyünk. Még ne ugorj föl, bele kell akadjunk. Erre. Nem lehet rárakni. Igen, ő meg mindjárt meg fog halni. Na. Rakjál rá fát. Ne. Megdöglök. Én is. Elveszik a poharam. Hát. Jó halált értünk át. Nem tudjuk rárakni a vizet. Hogy kell rárakni? Srácok, hogyan kell rárakni a vizet? Nagyon ügyes. Megiszom. Ez az! Megtöltöttem. Légy ezt megjátom én. Nem, nekem is kell. Jó, gyerünk, akkor így ad. Hogyan raktad rá? Gyorsan így ad. Gyerünk itt. Itt meg, Deri. Na, véletlen elhagytuk Itt ezt. már meg! Na, Ne szóval... vissza meg! Itt van meg! Na, és a mai videó céla az, hogy kinyírjuk egy cápát. És a Dávid fölvegye a fejét. Na. Ne? Ugye láttattátok már engem sok videóban. Hát valószínűleg én meg meghalok. Mert? Mert nem tudok inni. Várj, Rakjál rá tessék. fát, rakjál rá fát. Mert véletlen szedtem. Nyugodtan idd meg. Ittam már, ez az. Na. Szívesen. Kéne craftolnunk egy fishing rodot. Meg normikák az előző részben. Ezért. Lapátom lett. Mi történt velem az előző részben? Hogy ezért adtam neki ilyen cuccot. És akkor... Lecraftoltam a lapátot. Igen. Na de ott egy hordos, remélem, hogy most jön a cápa. Kéne még egy fa. Ott van a cápikánk. Oké, és megvan a hordó. Fishing rod. Szekrény. Na. Kéne fa nagyon. Mennyi? 6. Szóval körülbelül 2 hordót kell kiszednem. Miért? Egy már elvileg meg is van. Aha, ott van még egy, de azt nem érem el. Éhen halok. Hát azért akartam csinálni a cuccost, a horgászbotot. Jó. Ne, Hadd ma. Hadd ma. adj fát! 2 van. Nem tudom felvenni, bele kell ugorjak a vízbe. Cucc. Ne, megölt a cápi. És most elveszett a lándzsám. És nem tudok újat craftolni. De jó. És az evezőnk is már úgy félhalált. Kéne bővítsük a szigetet. De vagy nem szigetet, hanem raftot. Ne! Lelestem.
Nem bírok úszni. Jaj. Ó, hordó! Jó. Nagyon jó. Na, szóval itt is vagyunk. Egy kis szünet után. De újult erővel folytatjuk. Addig craftoltam egy ilyet, meg egy ilyet. Egy ízén van meg. Igen, beteg vagyok. Az előzőben voltam. Nincs annyi cuccom. Szóval, ilyen halok. Nincs kajánk. Becámzál. Jó, ilyet is kaptunk már. Pecázok, nincs pecabotom. Eltört. Hol van? Hol van ilyen hordó? Megkopja madara. Le kell ugrani is vissza. Te beleakasztottad az ivósba. Ne. Na. Szerintem most már van annyi cuccom, hogy csinálok egy fishing rodot. Nincs. Miből kell? Hát levél kell. 2? Nem, sokkal több. Ennyi. Hopp. Levél. Amit még akarok, hogy bővítsük a szigetet, és aztán, hogyha felbővítettük, veszünk egy vitorlát. Levél! Kell majd egy vitorla. Szóval most inkább a szigetet. Levél! Miért van itt ennyi cucc? Jaj, ne beleestem a vízbe. Van levél! Ott még levelet. Akkor Jó, vakarnom még a egy fülem. levelet fogtam. Jönnek a fák, ez fincsike. Meg levél. 8. Kell levél. Kell még. Mennyi? Hogyha horgászbothoz kell 14, azt hiszem. Most kapom a leveleket. Ott egy nagy sziget! De jött egy borzasztó nagy sziget. Igen, de én behalok. Mert? De az nagyon veszélyes, az a sziget. Ott majd lehet, hogy vaddisznók támadnak ránk. Azt meg nem akarom, mert azok nagyon erősek. Szóval most nem megyünk fölre. Meghalt. Oké. Jaj, én is. Hogyan kell traktor? Nincs áthány. Jó. Amúgy a cápa mostanában nem akar ránk jönni. Cápikó, gyere, hát le akarunk vadászni. Valami. Ott is van a cápi, de ez szerintem ugyanaz a cápa még. Azt elérem, azt az üveget? Elértem, csak nem hoztam ide. Jön! Még nem halt meg, Dedi. De kicsi. Pedig muszáj, hogy megöljük ezt a cápát. Mert megesz minket. És neki finom vacsorája lesz. De Putyi! Igen? Elakadtam. De menjél! Ki? Te. Hát de beleakadt a ízi a
az... Istenem. Elvizet minden. Jaj, de jó, hogy nem vársz meg. Ki? Hát nem tudlak megválni, hát az a magától megy. Uramisten, mekkora sziget. De nem megyünk most rá. Be. Pedig azért, mert ott már olyan dolgok vannak, hogy 2 testbe kinyiffantanak minket. 3 plusz. Egy levél kell. Egy levél. Mindent is megteszek, hogy kapjál mindent. Nálad van is, de most már nem kell, mert behúzok egyet. Jó, egyet. Jó, gyerünk. Nice. Nagyon jó. Hallod? Horgász. Tudsz nekem viszélni egy csákányt? Nincsen sákány a bajátomban. Egy ilyen fegyver. Most nem. Tudok. Már halucinál. Ez az, fogtam egy halat. Hol van? Hol a halam? Itt a halam. Beégetem. Gyerünk. Beégetem. Ez az. Add ide a finci halam. Jó, hordó. Hordó is van. Ott is van. Ezt majdnem elkaptam. Jó. Ó, mennyi mindent kap. Valami, ez micsoda? Gyerünk. Úgyhogy ez mi? Az is jó, sok mindenre. Gyere, adjad a halam. Nekem Nem tudom, mindent. nem tudom fölvenni a halat. Sülj. Légy, sülj meg. Meg fog halni. De ne teved föl. Jó. Az nekem kell az a hal. És raktam föl. Várjál föl. Jó, ez az. Ez az. Nem. Gyerünk! Nyami! Hú, de jó lesz hallni. Na, és most arra azon vagyunk, hogy építsünk, jó? Szóval fa, Basszus. ott van egy hordó. Azt megkaphatom. Ez, hogyha elkaptam volna, akkor biztos. Azt már nem érik be. De szedjük a cuccokat, ott csomó cucc van. Igen, amúgy igen. Csomó szemetet dobálnak az óceánokba. A hordókat akarom. Nem, nekem fa kell. Itt van. Fa, csomó fa. Azt kell szedni. Nem löksz le. Ott egy hordó. Az megvan nekem. Megkaphatom. Jön a fa. Megkaphatom, légy. Ivóvíz. Figyelj, te szedd, ott egy hordó. Szedd a cuccokat, ne. Ne. Csinálok neked egy olyan ezt. Csináltam egyet, szóval tessék, Döri. Kidobtam. És te szeded a cuccokat, én horgászok, hogy legyen kajcsi. Hol van? Hol van? Inni való? Rakjál már rá vizet. Ránk támadt! Ne! Putyi. De gyújtson már be, mert megdöglök. Ki gyújtsa be? Gyújts már be. Ott a víz, ezt szedd ki! Nem abba a másik oldal! És nincs rá a pohár. Mi? Az, gyerünk már, igyad. Hú, itt van 2 darab cucc, azt nem akarod fölvenni? 2 darab láda. Ja.
Kéne bővíteni a szigetet, de 1000-rel csak kéne az, hogy te szedd a cuccokat. Jó. Én szedem a hordókat. De ne csak a hordót, mindent szedjél. Ez az. Rough herring. Kell egy storage, azaz egy ilyen plastik kell, meg egy rope. Gyere te hordó! Jó, plastik. Az nekem még megvan. Ne, nem értem pont el. Én a fát elértem, de a hordót. Itt van még egy hordó. Látod ezt a szigetet? Az a kent! Ez egy olyan sziget, ahova megpróbálunk fölmenni. Na ne. Evesz, úsz. Evesz. Ne, kiestem. Evezünk a sziget felé. Itt a cápa. Ne, nem bírok odaevezni. Harapni akar, Dödi. Látom a fogain. Jaj, lehalok. Evez. Nálam van egy cékla. Ó, azt megkapom. Én is éhes vagyok. Jó. Nem akadtunk be. Jaj, de jó lesz így. Nem. Cékla. Ennivaló. Eltört a lapátom. Itt van cékla, tessék. Kösz. Oké, gyorsan ennivalót. De van nálam 2 halacska, Ó, az nagyon jó. amit most megsütök. Egy heringet. Harap a cápa. Harapni akar. Várjál. Láttam a fogán. Már megint. Tudsz adni egy kötelet? Tudsz adni kötelet? Azt a 3 kötelet adod? Várjál, ott a cápat. Harapni akar. Tessék, itt van az a 3 kötél. Mi? Itt van, oda dobtam azt a 3 kötelet. És hol lehet szedni ilyen kötelet? De kukat. Azért lehet kötelet szedni? Hát így áll amúgy, Dödi, mert mindjárt meghalsz. Mi? Ha már szomjas vagy, mert akkor nem tudom rárakni, akkor a halat fogtam. Akkor tessék, meg itt van egy kis kaja. Harapjam már a cápa. Le akarom vadászni. Jó! Jó, még egy ilyen cuccos. Kéne plastik, Dödi. Várj. De már nem fog Jó. elveszni akkor utat. Mert ledobom a cápát. Én is szomjas vagyok. Tessék. Ott jön 2 hordó. De megnyitom ezt. Ja, aha, azt neked Ne! csináltam. Ne! Nyitd meg! A másik, de még nincs készen. A kaja meg ott van a kajás helyen. Ott van a... Nyitd meg! Nagyon jó. Nyitd már meg! Nyitd már meg! A pohár nincs a kezedbe esetleg amúgy. E betű. Hidd meg. Ott a kaja, ott a kaja. Meg kell súgni.
Az kivetted. igen, már meg is sütöttem. Tessék, én még raktam rá egy kard. Akkora halat fogtam, hogy nem tudom rárakni erre a kis sütőre. Cápa, támadjon már meg. Le akarom... Most akar jönni. Igen, látom. Látom a fogát. Most jön! Hozzájön. Ja, nem jön. Mindjárt éhen a halak. Neked kell ez a hal, mert nekem kell. Nem, már megettem. Az egyik. Picit bővítettem a raftunkat. De igazából ebben a részben nagyon semmit nem csináltunk. Ja, Ott egy hordó. Kifogom a cápát vacsorára. az igen. Ki fog egy cápa? Jó? Nem tudom, miért vagyok ennyire beteg. Polipok! Mi? Vagy polip? Teknős! Teknős! Gyere ide! Felhoznak a hajómra! Mi kezdtünk hajóra? Teknős! Teknős, gyere. Megeszi a cápa. Arra, gyere! Na. Bővítsük a raftot. Majdnem azt mondtam, hogy szigetet. Nem tudom miért. Mert blokkozni szoktam. Néha. Nem tudom elkapni a hordót, vagy mi ez. Ha nem ér. Teknős! Kifogom a teknőst. Ott egy másik hajó! Ott egy másik tutaj, Dödi. Hol? Tényleg? Figyelj, én gyorsan átugrok, és visszajövök, okés? Hol? Van nálad ilyen szúró? Nem. Odaadom, hogyha megtámadna a cápa. Én meg gyorsan átugrok, és visszajövök, jó? És addig fogok egy halat. Nekem van Ezt kifogom. Ne, a hordó. Nem, távad a cápa. Ott van a másik tutaj, Dödi. Átugrok. Nincs benne senki. Javen, vagy hogy hívják? Stephen, vagy hogy hívják azt a csávót, aki olyan ugrásokat meg. Hogyha nem figyelsz a cápára, leharapja fél a izénket, szóval remélem figyelni fogsz. De hol van már cápa, hogy szétszúrja a fejedet? Ott van a tutajom. Mindjárt itt lesz mellettünk, Dödi. Készülök? Jó. Ne, másik irányba megy. Ah! Gyere cápa! Na gyere! Jó. Jön a cápa. Rám jön a cápa. Au. Hordó, Dödi. Üsse, csapjad, vágjad. Itt vagyok. Segítség! Fenn vagyok! Csomó cucc volt abban a helyen. Mi voltam? Kaptunk csavart! Van csavarunk! Jupi! Én egyszer olyan halok. Éhen. Aha.
Ja, akkor még fogok. Én meg szomjan. Nem. Van itt. Kajá. Én meg szomjan halok. Csomó cucc volt ott, Dödi. Mi volt? Mi volt ott? Gyerünk. Bocsi, Jó. volt itt egy hal. Jó, itt van az inventory. Nyugi. Sütöm. De mi ez? Sütöttem, de az kell nekem, mert ha lemegy, hát ilyenek Ott voltak. vissza- Figyelj! Metalhorre! Kaptunk ilyet, és ez jó. Úgyhogy visszaadom ezt a szúrót. Oké, adjad Mert tudok vissza. kraftolni. Oké, kérem. Hol visszaadod? Ez itt van. Ja, hol van? Ott. De még kell 8 padarat. Odaadod azt a 11-et? Tessék. Hamarosan. Hol van? Uramisten! Ennyi volt a mai videó, én Norbika voltam, itt volt velem Dávid. Sziasztok! És ha nem bánjátok, játszunk egy kicsit videón kívül, hogy farmoljunk egy pár cuccot. De lehet, hogy nem is. Inkább nem. Nem mindegy. Csumisztok!